Hello mindenkinek, én Quantumix vagyok, és itt van velem. Szokás szerint 0220. Ja, csak most nem játszik, mint szokott. És a The Inferno VH pályán játszok. Azért nehogy azt higgyétek csalók. Hát ilyen pálya. Szóval, látjátok? The Inferno VH. Szóval, ja. Elég jó. Megint Counter-Strike. Ja. Gameplay harmadik rész. Ja, már harmadik. De ez nagyon kemény ez a VH-s pálya. Ez olyan, hogy átlátni a falon. Olyan pálya, az egészen átlátni a falon. Szóval... De, mondom headshot. Hát, valami online játékon játszik, izé. Ja, mert most tabon van, nincs gépen. Mi is gépen játszok, de tabról skype-olok. Ja. A gép, mert most a mamánál vagyok, az gépéhez nincsen mikrofon. Takarodjanak meg. Hello! Hol van a anyátokat? Amúgy hallod a sípolást? Aha. Nagyon sípolsz. Nagyon? Hát, ja. Nem tudom mi ez, de sípolsz. Remélem nézők nem hallják. De szerintem ők is hallják. Valahogy off-voltast. Na most már nem. Annyira. Egy nagyon picit meghallom. Miért sípolsz? Ja, most elnémítottad magad? Aha, szerintem elnémítottad magad. Elnémítottam és nem síp. Igen, hogyha elnémítod magad, nem sípol, szóval úgy jó. Nem láttam, ott vannak mögöttem, hát ez na mindegy. Várok. És azért egy kicsit csalagolok, szóval jó. 30 ping, tökéletesen működik. De talán mégse jó ez a VH-s pálya, nem kedvezik nekem. Egy sima Infernónak jobban örültem volna, azon daráltam volna őket, de hát átlátni a falon, hát mondjuk jó. Na mi van, headit adtam? Na mi van, gyökér? Nem bírjuk, a headit adunk? Hát mondjuk akár beleállt volna a headibe, de én nem akárki, bocs. Ó, fasz. Na hol a következő? Ott volt. Oké. Ó, basszus, nem baj. Legalább a körbe 3 embert kiszedtünk. Az úgy jó. Eléggé. Ja. Na, kaszáska lehozza nekünk. Ahogy látom, ja. Na most ez egy vicc, vagy mi a téma itt? Aha. De mégse. Mert hát ezt el kellett volna lőni, de nem tudta ellőni. Na mindegy. Na ok. Vájkálkod. Vagy mi a rákasz? Warcox, please not be my enemy. Basszus, az az enemy. Az enemy, segítség. Jó, már nem. Hát azért gyerek. Ne gyere ellenem. Vágás szerintem nem biztos, hogy megvan az első rész. Na mindegy, vágás. És főleg, hogy Zénó leraktam, mert gondolom, nem tudom, leraktam, valami dolgban akadott. Aztán lehet a videó, már megijedtem, hogy elveszett a legelső részt, fogadtam, de szerencsére már az videó letszett el.
Aha. Nagyon jó ez a pálya, emberek. Bármelyik annyira nagyon jó. Kérlek, legyél B, mert én B-re megyek. No. Ten, nine, Bassz. 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1. Jó, azért defuse-oltam. Ennyi! Hoppá! Defuse-oltam a bombát, na most mi van? Vágás, meddig betölt a map. Itt is vagyunk vágás után, ugye betöltött a pályaságkezdőket. Igen, Dimpenó 2015 gyerekek, ezt egy kicsit se ismerem. Nagyon-nagyon más, nem blokkból találkozunk terrorokkal, szerintem már ott innen is jöhetnek olyan. Nem tudom. Jó, megszereztük az alkát. Nem tudod mit csinálni. Már meghalt a gyerek. Oh, na mindegy. Azért kiszedtünk kettőt, szóval jó. Most már tudjuk, hogy ez itt B, és A is tudom nagyjából, hogy hol van. Aha, a gyerek még így csiklott embert szedni, de mindegy. Jó. Hirtelen fölment 100-ra a ping, nem tudom mitől, de szerencsére... Jó. Bocsánat emberek, azt hittem már onnan jön, de mindegy. Bazd meg már! Ez egy szar izé. Hang. Multi-kill. Multi-kill. Ten. Czekam. I'm holding out for a hero till the end of the night. He's gotta be fine. Ma itt a B-ház, gyerek. I need a hero. Ultra-kill. Mindegy, bár nem biztos olyan, de játszom kicsit eltűnik. Na. Azért. Ne szarakod. Azért. Dolg. Alert. God. Ammunition. Egyre már bemenni más. Na. Nem tudom honnan, de valahonnan elkezdtek le. Jó, hogy onnan? Nem ok. Emberek. Quickly. Pika-pika. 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 Pika-pika.
felrobbant a bombot, és szereztünk 2 killt. Így szóval jó. Ne! Kellett nekem molotov... Kellett nekem FTD-zni. Headshot. Headshot. Multi-kill. Hát jó van. Fölgyújtottam őket. Monster kill. 3-1. Szuper. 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 Jó, ez bocsánat, nem kéne. Pika. Pika pi. Pika pika pika. Pika pi. Ok. Na. Ja, vágás. Én itt vagyok. Akkor most menjünk magozóval, azt hiszem. Azt hiszem ez magozó. Ja. Kicsit pauzoljuk még. Akkor most kulcsodbe, te buzi! Hogy nem kapod? Verare rojugoljas. Na igen. Loggolok. Ma is nem gondolom, hogy valamit csináltam. Tabletemény. Nem megteltem, halal. Multi-kill. Valahogy. 10 minutes. Jó, mi jó? Azért a VH-t nem kéne erőltetni ennyire ember. Ennyi. Azért ne ennyire előre lőjél, kérlek, te kis hacker. Multi-kill. Epres. Noba. Headshot. Te van mindenki! Csa. Jó, akkor már felfettem, kilajítom. Headshot. Úgy. Jó. Fuck. De azért lövittem 33 HP-t. Ezt megtettem. Na jó, miért mondom azt, hogy megtettem, baszki? Nem tettem meg. Hogy miért mondom, ez mi a rákomat csinál? Most ér csak ide? Ne baszki, meghalt. Te büdös személy! 7-0 a terroroknak. Na én ezt most lehozom. Hát ha attól, hogy ezt csinálom, én attól jobbat értem magam. Menő. Tudjátok mit? Most leszarom a telefonon. De így. Nem, tudjátok, kijövök ide. Ó, azért 60-at adtam az egyik gyereknek, de hát mégis le kellett, nem nem vesznek észre. Ó, baszki. Na minden, következő kört adom. Ezt vesztettük megint. Szóval szerintem olyan puskával leszek, mint az előbb egy kicsikebb. Só. Van picike. Még hasz kötjegáim.
Na, lehozod, vagy megint lúzolunk, mint a szokásunk. Szerintem lúzoltunk. Se baj. Na, na. Basszus, pedig hogyha defuse-al kitellettél volna emberem, na. Az egerem, fuck de egér. Egér ellenes kampányt fogok. Vagy Multi-kill. na, fú. Na most bére teszik. Baszki! Emberem! Sorry! Túl léten jöttem. Na mindegy. Eléggé nubocska vagyok. Nubocska. Mennyi the time? The time is now 5:08 p.m. Oké, rakjátok már. Ezt úgyis vesztettük. Nem lesz kör, amit nyerünk. A végén a napnak. Folytattuk. De brő. Jó, hogy ez VIP. Ó! 5 minutes remaining. Alert. Got ammunition. Run. Over. Administering medical attention. Na így. Multi-kill. Ó, egy embert kiszedtem, de Isten, valahogy ki kéne szedjem az összest. Már ezt nem fogom tudni megoldani. Ha itt folytatjuk. Nem tudom, ezek mindig B-re rásolnak. Így hát, vagy na arra rásolnak. Megvan. Így. Headshot. Értek. Na így most nekem kell. Jelenteni be. Legközelebb többet nem nézek szerintem. Mert már itt vannak. Hallom. Hát nem visszafelé megy a gyerek, hát én beszarok, hát Ó, ilyen. persze azért. Ez már szerintem nagyon véházik. Á, ez nagyon gyanús ez a köcsög. Ne vicceljünk, ennyire tudja. Ez szép összhatja VH-val. Ha. Minutes remaining. Multi-kill. Ó. Multi-kill. És... De... Fú, emberek, nem végjük. Úgy kell neked, és megnyertük! Levöltem 2 embert, ennyi!
Így kell nektek, mi van? It's time to choose. És a VP pénzt szavaztam, bazd meg! Bocsánat, de miért arra szavaztam? És aztán megnyomtam, és a mérleg a Westwoodra. Az is a Bigre. Erre csépen is. Ez az. Na most ez egy vicc, vagy mi a téma? Jaj, nem lehet tovább. Basszus! Kifogytam ammóból. Sikerült. Nem sikerült, de most sikerült kilőni téged. Te golyó általi halált szenvedtél egy fegyvernek látszó tárgy golyónak látszó lövedéke által, mely átgondolva a perseverális lebenyen aortális diszfunkciót okoz. De már annyira véházó, hogy ez már teljesen látszik. Hú, hogy baszódnám úgy ez a véház gyerek. 30 seconds remaining. Hú. Headshot. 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 Monster kill. Headshot. Headshot. Oké. Onnan jön. Aha. Nem baj, 2 ember. Ja, 3 embert kiszedtem a körbe, hát az eléggé. Vágás? Nem kell vágás. Akkor mindegy. Kérlek, legyen újra vásárlás. Ó, anyád. Igaz, ez én nem. Na azért. Headshot. De... Hogy jön meg be mögöttünk, bassza meg? Miért nem figyeljetek? Ember? Vagy megint rossz csapatban lettem, mert megint az összes ott van. Aki jó. Van az epres emberke. Na mindegy. Spekben csak adminok pipek lehetnek, másokat betakarítok. Az ki! És ledobja. Tátá, te is Niki? Aha. Multi-kill. Multi-kill. Jó, már is csak egy ember maradt félbe. Oké, meghalt. 4-0. Kicsit most rossz a egerem, azért nem tudtam nagyra lőni. Azaz én vagyok a first. Jó. Headshot.
Na, hol van az utcsó ember? Vagy még amennyi emberke van? Ezt én nem látom az embereket. Na mindegy. Headshot. Hát, ok. Már biztos, hogy ez az ember nem látja. Jó, és megjelent. Ennyi. VP-vel alázlak titeket, emberek. Na most már jó itt a GG. Attention. Baszki, rögtön fejestelt basszus. Multi-kill. Mindegy. Headshot. Meghaltam. Kíváncsi vagyok, ki nyeri a kört. Hát, ahogy látom, a terrorok nyerik. Kellett a gyereknek VP-t adni. Ja. Na. Jaj, az veled van. Te amit? Ó! Azt hiszem hátba lőtte. Ja. Respect, lőtt ki. Minél van a bomb? És most vette föl. Ajaj, lett a szín, akkor vége. Igen, Cefre, ez nem fakad. Jó, szerintem ezt akkor be kell hozzám. Gyere ki. Lábon lőtt. Tudtam ez lesz. Túl sokan jönnek emberek. Na mindegy. Hát ennyi lett volna ez a videó, hogyha tetszett, lájkoljátok, ha nem tetszett, lájkoljátok, iratkozzatok. Quantumix voltam. Sziasztok!